Egy pár szóban kérlek arról beszélj, hogy hogyan lettél te is részese ennek a missziónak. Mesélj el ezt a történetet. Igen, én elég későn kapcsoltam be ebbe a hosszú műtétsorozatba. Végülis az egyik fő lépésében vettem részt, amiként Bangladesben történt magában a szétválasztásban. A kapcsolat az úgy adódott, hogy a Pataki doktorral mi korábban dolgoztunk együtt a János Kórházban. Én ott dolgozom, mint gyereksebész, rezidens szakorvos jelölt, és több műtétben is ott asszisztáltam neki. Először csak a kérés volt, hogy megtisztelő kérés, hogy mehetnék én is, és erre természetesen azonnal igent mondtam, mert egy ilyen harmadik világbeli és ilyen különleges műtétben ez mindenképpen egy nagy lehetőség számomra, hogy én lássak egy ilyen műtétet, úgyhogy azonnal igent mondtam rá. Tehát eleve nem ismerünk sok ilyen esetet, így tehát annak az egy-két 10 néhány műtétnek, ami a világban már történt hasonló, annak én is elkezdtem utána nézni interneten, cikkekben, hogy ezek milyen a kimenetele, meddig tart, hogy zajlik, és hát nagyon meglepő dolgokat találtunk, hogy ezek azért nagyon nagy felkészülést, egyedi tervezést igénylő műtétek. Úgyhogy nagy-nagy izgalom volt bennem, mind a felkészülés alatt, mind pedig a kintlétünk alatt, a 10 napos kintlétünk alatt. Egy-két embert azért ismertem, de többeket nem, és mi egymást is kevéssé ismertük, úgyhogy egy izgalmas része volt ennek a 10 napnak, hogy így összeismerkedtünk, összekovácsolódtunk, megismertük egymás szerepét, talán még mi magunk is megtanultuk, hogy majd tanulgattuk, hogy hol fogunk elhelyezkedni, hova fogunk állni, mi lesz a feladatunk, mikor megyünk ki be a műtőbe. Ezek ott alakultak, és napról napra csiszolódott össze a csapat. Nekem ez volt egy ilyen nagy élményem, hogy minden nap, amikor elkezdtünk gyakorolni, akkor volt egy ilyen kisebb káosz a műtőben, mindenkinek villantak föl az újabb ötletek, hogy mivel lehetne még folyékonyabbá tenni majd azt a lépést, és ilyenkor az ember azt érzi, hogy ezek közül azért választani kell, rendet kell tenni, és a nap végére talán mindig kicsit úgy letisztult a dolog, de a következő nap megint egy kicsit kezdett szétfolyni, de napról napra egyre közelebb kerültünk a végleges tervhez, és kezdett összeállni ez a dolog. A kórház kívülről meglepően jól nézett ki, tehát ennél rosszabbra számítottam, ha szabad így fogalmazni, és maga a műtő pedig szintén egy egészen korszerű műtő volt. Úgy tudom, hogy kevéssé használták, egy új műtőnek is fölfogható ez, de ennek ellenére, mivel nem volt használva, ezért ez nem volt annyira karbantartva sem, tehát azért nekünk ezt ki kellett takarítani, alaposan minden szegletét előkészíteni, berendezni, bizonyos eszközöket ugye kaptunk, ott voltak, műtőasztal, idegsebészeti mikroszkóp, de a felszerelés nagyobb részét mi magunk vittük, és ezt a műtét felvérteztük. Bepakoltuk a több száz törlőkendőket, kabátokat, tűket, fonalakat, eszközöket, és ez a része is jó volt látni, hogy talán ez így alakul, és lesz egy jó műtő belőle, és lesz egy jó műtét is, egy sikeres műtét. A gyerkőcöket már éjfél után néhány egy órával bevitték a műtőbe, és elkezdték elaltatni, elkezdték előkészíteni őket. Ez azt jelenti, hogy ez tartott körülbelül reggel 7 óráig, ez az előkészítés, megfelelő vénákkal ellátni, őket biztonságosan elaltatni, és így tehát volt egy csapat, aki egészen korán este elment, többek között az altatóorvosok, és volt egy hajnali csapat, meg volt egy reggeli csapat. Én a reggelibe tartoztam, tehát ilyen 7 órakor, 7 és 8 között hagytuk el a szállást, és akkor érkeztem meg, amikor már éppen a gyerekek lemosása zajlott, tehát konkrétan a bemetszés előtti pillanatokra értem oda. Hát akkor egy nagy izgalom volt bennem, egy félelem, hogy el se hittem, hogy már itt tartunk, mert előző nap még majdnem, hogy gyakoroltunk, és ebben a pillanatban meg már ott tartottunk, hogy megtörténik a bemetszés hamarosan. Ott egy kicsit megnyugodtam, amikor végül is a bemetszés előtt még megálltak egy pillanatra. Nyilvánvalóvá vált, hogy mi be fogunk segíteni, mi fiatal rezidensek a műtős fiúi feladatokba is, a műtős női feladatokba is, és asszisztensi, tehát a szakorvosok mellett asszisztáló feladatokban is. Ugye 30-nál is több órás műtétről beszélünk, felváltásban történnek ezek, úgyhogy
meg volt egy pontos forgatókönyv, hogy mikor megyünk be, nekem elvileg a végén kellett volna bemennem, és közben pedig már hogy bemosakodni az utolsó 2-3 órában, illetve ott középen a 20. óra tájékán egy hosszabb időre az éjszaka egy műtős fiúi feladatokra, tehát beadogatni a éppen szükséges eszközöket sterilen, és hát ettől azért volt egy kis eltérés, tehát néha másokat is váltani kellett, segíteni kellett kiterelni néha az embereket a műtőből, mert a helyiek azért ők is kíváncsiak voltak természetesen, mint hogy mi is azok voltunk. Úgyhogy nagyjából ez így zajlott. Én nagyon örültem, hogy éjszaka, amikor azért kicsit mindenki megfáradt, és aki éppen nem volt szükséges feladata, azért kicsit elment pihenni, és ilyenkor egy kicsit nyugodtabb körülmények között be lehetett menni a műtőbe, és közelről nézni. Úgyhogy én az éjszakát ott töltöttem, és lestem minden pillanatot. Legtöbben ott azért orvosok voltunk, és általában, hogyha egy műtétnél egy sebész, idegsebész, plasztikai sebész, hogyha egy komoly, egy nehéz részéhez ér a műtétnek, akkor általában csönd van, nyugalom van. Tehát azért, és ez egy elég hosszantartó lényegi rész volt, úgyhogy azért itt nagyon nagy összpontosítás ment, nem volt hangoskodás, lestük az operatőr és a mellett álló asszisztenseknek a kéréseit. Ilyenkor a kérés átadódik a műtősnőre, a műtősnő kérés átadódik a segédekre. Volt egy része, ahol ugye két asztalon ment a műtét, most nem a szétválasztás utánra gondolok, hanem amikor még a szétválasztás zajlott, de már a kivett csontokból elkezdték felépíteni azt a kis koronát, amit a végén visszaültettek mindkét gyermekre. Így tehát a műtő egy másik sarkában zajlott egy ilyen rekonstrukciós folyamat is. Ilyenkor egy kicsit azért lazább volt, amikor éppen nem volt fontos rész, úgyhogy ilyenkor kicsit lehetett beszélgetni, tervezgetni a következő órákat. Több mélypont is volt már egészen a napközben, amikor még nagyjából az elején jártunk, és voltak olyan vérzések, amik azért még így kívülről a pihenőszobából nézve kamerán keresztül is azért ijesztőek voltak. Több egységvért is kellett kapniuk a gyermekeknek, tehát ezek tényleg komoly vérzések voltak. Amit ott említettél, az a hajnali órákban volt, hajnali 3-kor már a következő nap hajnalán, amikor egészen kevesen voltak már a műtőben, és a Csókai doktor is már hihetetlen fáradt lehetett, mert ő már előző nap reggel óta végig benn volt a műtőben, 1-2 rövidebb szünettel, és hát és nagyon lassan haladt ez az agyagnak a szétválasztása. És akkor volt egy pillanat, amikor kijött, és ezeket a már említett 3D modelleket alaposan szemügyre vette, kis pihenésként is talán, és akkor ott tudatosult benne, rajta ezen keresztül elmondás alapján bennem is, hogy itt nem lehet sokáig húzni ezt a műtétet már, mert nagyon sok órája alszanak, nagyon sok vért vesztettek, és meg kell csinálni, be kell fejezni, szét kell választani. Nem lehet minden egyes sejtet a másiktól úgy elválasztani, hogy mind a kettő épp maradjon. Így tehát visszament, és kb. 2,5 óra alatt be is fejezte az idegsebészeti részt. Aztán még jött a zárás, de az már szinte egy másik történet. Volt az Artúr, aki a műtői menedzser volt, ha jól emlékszem, és ő koordinálta ezt a részt is. Ha kicsit túl hangosak voltunk, és már nem értettük esetleg egymás szavát, akkor ő lecsítított minket, és ezt nagyon jól levezényelte ezt a részt is. És hát aztán ott is szépen fölvettük a ritmust újra, sok-sok óra után újra, tehát amikor szépen 2 tímre vált ez a csapat, akkor külön-külön újra kicsit megnyugodtunk, és tudtuk folytatni a saját dolgunkat. Ez még idegsebészeti rész volt, amikor az agyhártyát be kellett zárni külön-külön, és ezt eredetileg is úgy volt, hogy ezt már a fiatalabb kollégák csinálják, addigra talán frissebbek is.
és ő pedig majd koordinálja kívülről. És ez így is volt, tehát a két asztal között, a két gyermek között folyamatosan mozgott, és mindkettőjüket figyelte, hogy zárják, ötleteket adott, tanácsokat adott, tehát ő nem pihent le. Sőt, még a szétválasztás utáni intenzív osztályra kerülés után is még követte őket. Én is nagyon elfáradtam, de nekem volt szerencsém előtte talán kicsit többet aludnom, így végig ébren lehettem, és végig ott lehettem. Én végig tudtam csinálni ezt a 33 órát, és ennek nagyon örültem, mert ugye mindig azt érzi az ember, hogyha kimarad egy-két órában, hogy lemaradt valamiről. Lehet, hogy nem így lett volna, de mégis nekem ez öröm volt. Lehet, hogy én még kételkedőbb is vagyok, de bennem azért gyakran jönnek elő akár negatív gondolatok is, amiket az ember próbál elhessegetni, vagy valamilyen cselekedetével aztán ezen órá lenni. De persze voltak azért izgalmak és olyan gondolatok, amikor félelmek, aggodalmak a kimenetellel kapcsolatban. Reggel 10-kor befejeződött, akkor a csapat nagyobb része azért el is pihent, elindultunk visszaszállásra, és mi maradtunk ott utoljára Pataki doktorral, Csókai doktorral, meg egy-két fiatal kollégámmal, és olyan dél körül hagytuk el, és ott a 10-től délig még egyszer meg is látogattuk az intenzíven az ikereket. Nekem ez nagy megkönnyebbülés volt őket látni ott külön ágyban, még altatva természetesen. Akkor egy nagyon jó érzés volt ez, ezt nem is tudom leírni. Az, hogy rosszul is elsülhetett volna ez a műtét, azt mondtad, hogy nem feltétlenül vagy állandóan folyamatosan optimista ott a műtőben is. Ezt hogyan magyarázza meg magának az ember? Hogyan készül erre, vagy készül erre? El sem tudom képzelni. Ha valahol, itt aztán tényleg kétesélyes volt. Készül az ember egyik verzióra, készül az ember másik verzióra, miközben maga? Másik verzióra nem készül az ember szerintem. Tehát persze jönnek gondolatok időnként, ezeket az ember elnyomja magába, és a tőle telhető legtöbbet azt igyekszik megtenni. Talán ez lehet rá a válasz, hogy erre a kérdésre, hogy ezzel nyugtatjuk meg magunkat, hogy amit csak tudunk, azt megtesszük. Erőn felül is. Nekem is egy nagyon mély élmény volt ez az együtt töltött 10 nap távol az otthontól, egy idegen országban, ahol bár sok-sok segítséget kaptunk a helyektől, de nekünk is helyet kellett állnunk nagyon keményen. És talán még szót kéne ejteni arról a hatalmas munkáról, ami ezt megelőzte, ezt a 10 napot. Arról a több éves, nagyon-nagyon kemény munkáról, amit a Pataki doktorék és az ő csapata ugye előkészített. És talán ez volt nekem egy nagy tapasztalatélmény, hogy szinte egy kilátástalannak tűnő dolgot is meg lehet csinálni, sok-sok munkával, és a szinte lehetetlenül tűnő dolgot is igen, meg lehet csinálni. Ugye nagyon köszönöm, hogy kint lehettem a csapattal, ezúton a Pataki doktornak is, és az egész csapatnak is köszönöm, hogy velük lehettem. És remélem még lesz alkalmam részt venni hasonló misszióban.